Nagy szeretettel köszönt mindenkit, a Kettős Kereszt Ketten Főzünk. Sziasztok! A mai videónkban Eszterházi tokányt készítünk, tartsatok most is velünk! Az asztalon láthatjátok is a hozzávalókat. Bő 1 kg, 1 kg 10 deka pulyka mellett használtunk. Itt látható a zsír, a zöldségek, zellergumó, fehérrépa, sárgarépa és 2 nagyfej hagyma, valamint a petrezselyem, de az majd a körethez fog kelleni, a habaráshoz pedig a tejföl, a liszt és a mustár, a fűszerezéshez pedig só, bors, babérlevél és citrom. Volt némi alaplevünk is, akinek ez nincs, vizet is használhat. Akkor lássunk is hozzá az előkészületekhez. A pulyka mellett felszeletelem, majd, miután tokányt készítünk, csíkokra vágom. A hússal meg is vagyunk, úgyhogy jöhetnek a zöldségek. A zöldségeket szintén csíkokra vágjuk, a képen látható méretűre. Igyekszem figyelni arra, hogy azért ezek a csíkok ne legyenek túl vékonyak, mert akkor főzés közben túl hamar megpuhulnak és elpépesednek. Sárgarépából 3-at, fehérrépából 2-t használtunk, a zellergumót túl nagynak találtuk, abból kicsit visszatartottunk. Két nagyfej vörös hagymát vágok még össze kockára, és kezdődhet is a főzés. Szívem, én meg vagyok. Oda tetted a zsírt melegedni? Persze, már teszem is rá a hagymát. A hagyma fonnyadását most is egy teáskanál sóval segítem elő. Most azonban nem pirítom oda nagyon, mert a tokánynál azt szeretem, ha a hús és a hagyma egyszerre pirulgat. Teszem is bele a csíkokra vágott pulyka mellett, fontosnak tartom viszont megemlíteni, hogy nem kötelező pulykát használni, csirkéből, sertésből is készülhet az eszterházi tokány. Megvárjuk, hogy a hús kifehéredjen, a saját levét kiengedje és elfője. Ha visszapirult zsírjára a hús, beledobok 2 babérlevelet, és meghintem egy teáskanál sóval, illetve egy szűk teáskanálnyi borssal. Egyelőre még nem visszük túlzásba a fűszerezést, hiszen a felöntéshez alaplevet fogunk használni, amely már eleve ízesített. Minden tokánynak megvan a maga elkészítési módja és a saját hozzávalói, ez a tokány a zöldségektől lesz eszterházi tokány. Láthatjátok, hogy nem is sajnáltuk belőle. Egyelőre folyadék hozzáadása nélkül még egy kicsit, körülbelül 5-6 percig hagyjuk, hogy egybepiruljanak. Ilyenkor már hozzáönthetjük a 3,5 deci alaplevet. Hasznos dolog az alaplé, mi nagyon szívesen használjuk, de akinek nincs, vízzel öntse fel, ebben az esetben viszont erősebben kell sózni és borsozni. Miután összekevergettük, mehet is rá a födő, hadd puhuljon.
5-6 perc múlva belekukkantunk, és mivel ezt még habarni fogjuk, adunk hozzá 3-4 deci vizet. Jól fog neki még állni egy kis reszelt citromhéj, valamint egy facsarásnyi citromlé. Az első felöntéstől számítva 25 perc telt el, a hús és a zöldségek hamarosan megpuhulnak, úgyhogy megkóstoljuk a levet. Kap még egy fél teáskanál sót, és borsot is, de abból csak a kanál hegyére teszünk egy keveset. Elérkeztünk a habaráshoz, mint látható, hozzáadagoltunk még egy evőkanálnyi mustárt is, a szokásos 2 evőkanál liszthez és a 2 deciliter tejfölhöz. Csomómentesre kell keverni a habarást, ebben egy kis víz hozzáadása is a segítségünkre lesz. A mustár és a citrom pikánságának köszönhetően fogjuk elérni a vadashoz hasonló ízhatást. Hogy minél sejmesebb állagot kapjunk, a már elkészült habarást fölmelegítjük pár merőkanálnyi lével, és csak ez után öntjük bele az ételbe. Miután ez megtörtént, már csak annyi van hátra, hogy megvárjuk, amíg pár perc alatt ez az egész újra összerottyan, és már el is készült ez a finom eszterházi tokány. Mi most az itthon már rendelkezésünkre álló rist fogjuk használni köretnek, de természetesen a tészta vagy akár a nokedli is nagyon jól passzol a tokányételekhez. Ha tetszett a videónk, ne felejtsétek el megnyomni a like gombot. Ha a többi videónk is tetszik, és nem szeretnétek lemaradni a további tartalmainkról, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne felejtsétek, ketten főzni jó! Sziasztok!